Foci, látom, hogy focicipő van rajta, milyen gyakran focizol? Hát sátok, elmegyünk, hétvégén. Milyen poszton játszol? Értem, ő versenyszerű, ez a csapaton vagy? Hogy is van. Csak így a grundod. És van kedvenc csapatod? A Róma. A Róma. Tessék, hát igen, és már kiesett a BL-ről nincsenek, ugye sajnos. Most kinézik, néztek a BL például most? Nekem nem érdekel a foci, a sima foci. A milyen foci érdekel? Ne, de az amerikai focizó, ugye nem, az abszolút alkalmazzák. De, amerikai. Mióta? 2 éve lesz most idén. Értem. Te mennyire vagy otthon a fociról, mennyire nézed? Ide, hogy így úgy. BL? Azt Azt is mondtad, nézni. Kedvenc csapatod neked van? Chelsea. A Chelsea. Inkább menjünk. Vagy Barca, ahogy vagytok. Barca, Messi. Kedvenc játékos akkor? Lampard. Lámpár. Hát jó, hogy mondjuk egy öreg rókának számít már. Rutinos öreg róka. De jó. Így van. Na jó, srácok, kedvenc szám, amit szeretnének küldeni. Hát küldjük, akkor elejtsünk volt. Kinek? Küldjük Janónak, Tibinek, meg Henrynek, meg Alexandrának. Nem, és ti küldjetek valakinek? Küldöm az Debrecen Gladiatorsnek. Nem, és te kinek? Debrecen Józsának. Oké, köszönöm szépen, srácok, szép napot, jön a szám.